Először is ide beálltok a sarokba, ezután láthatjátok azt a két kis hímzett alakot a függönyön, és a közébe mérve a crosshairt, lehúzva az aljáig, ugrásból eldobjátok a smoke-ot. Ez az egyetlen smoke, amely olyan konnektorba, hogy a CT konkrétan nagy részt rálátása sincs a shortra, illetve a midre érkező emberekre.